Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a nőnapi videóban, és rögtön fel is tenném a kérdést, hogy tudtad-e, hogy egy nő élete során átlagosan 7 évet menstruációval tölt el. Ugye ez egy nagyon hosszú időszaknak hangzik, de hogyha utána számoltok, tényleg így van. Ennek ellenére mégis nagyon kevés nő tudja azt, hogy mi a normális a ciklusában, hogy hogyan működik a teste, és nagyon sokan összekötik rögtön a termékenységgel, tehát hogyha babát terveznek, akkor figyelnek oda jobban a ciklusukra. Sziasztok! Én Szandra vagyok, Femház cikluskövetés oktató, és célom nem az, hogy diagnosztizáljak, hanem hogy megismertessem a nőket a testük működésével, hiszen a ciklusunk az nem csak akkor számít, hogyha babát szeretnénk, hanem az egészségünk tükre is egyben. Mikor azt mondjuk, hogy ciklus, akkor nagyon sokan a vérzésre szoktak gondolni, pedig maga a menstruációs ciklus az nem egy szakasz, hanem egy időszak. A menstruáció első napjától a következő menstruáció első napját megelőző napig tart. Ebben a folyamatban az agy és a petefészek kommunikál egymással, az agy jeleket küld a petefészeknek, ahol elkezdődik a hormontermelés, és megindul az ovulációs folyamat, tehát a peteérési folyamat. Ez alatt a ményálkahártya elkezd megvastagodni, és felkészül az esetleges várandóságra, ha pedig nem történik meg a fogantatás, akkor ennek a folyamatnak a végén leválik. A ciklusunkat az ovuláció osztja ketté. A ciklus első szakasza a follikuláris fázis, amely a menstruáció első napjától az ovulációig tart. Ebben az időszakban az agyalapi mirigy által termelt follikuláris stimuláló hormon FSH hatására a petefészekben több tüsző növekedésnek indul, amelyek petesejtet tartalmaznak. A follikuláris fázisban az ösztrogén hormon emelkedése LH csúcsot vált ki, melynek hatására megtörténhet az ovuláció és a petesejt kilökődik. A ciklusunk második szakasza pedig a luteális fázis, amely az ovulációtól egészen a ciklus végéig tart. Ebben az időszakban az ovulációt követően, ha az bekövetkezett, akkor a megrepett tüsző sárgatesté alakul és progeszteront fog termelni. Amennyiben a kilökődött petesejt nem termékenyül meg, ebben az esetben a progeszteron szint leesik, a ményálkahártya leválik és megjön a menstruáció. Ez optimális esetben minden hónapban megtörténik velünk, de vannak esetek, amikor nem. Itt jön a lényeg, hiszen a ciklusunk egészsége nem csak akkor fontos, ha kisbabát szeretnénk, hanem nagyon sok más egyéb területre is hatással van. Visszajelzés az idegrendszer állapotáról, befolyásolhatja a stressz szintünk, hatással lehetnek rá pajzsmirigy problémánk, vagy az inzulin érzékenység. A ciklusunk egészsége hatással van a csontjainkra, a hangulatunkra és az energiaszintünkre is. Tehát a menstruációs ciklus az nem csak egy kellék, hanem egy életjel, az 5. életjelként is szokták emlegetni a testhőmérséklet, a légzés, a vérnyomás és a pulzus mellett. Amikor a ciklusunkat vizsgáljuk, akkor 4 paraméterre figyelünk: a gyakoriságra, a rendszerességre, az időtartamra és a mennyiségre. Gyakoriság szempontjából az az ideális, hogyha a ciklusunk hossza 24 és 36 nap között van. Rendszeresség szempontjából fontos, hogy kiszámítható legyen. Az időtartam 3 és 7 nap között ideális, amelyből legalább egy nap mérsékelt vagy heves vérzésnek kell jelentkeznie. Mennyiség szempontjából arra is figyeljünk, hogy a mennyisége ne akadályozza a mindennapi életvitelünket. Ha egyik hónapban 24 napos, a másikban pedig 36, az nem az ideális működés jele. Ha túl rövid, ha túl hosszú, túl erős vagy kimarad, az pedig nem női sors, hanem egy jelzés, hogy lehet, hogy érdemes utána járni. PCOS, pajzsmirigy problémák, inzulinrezisztencia, túlzott sport, stressz, magas prolaktin szint, csökkent petefészek tartalék, nagyon sok minden állhat a cikluszavar hátterében. A ciklusod nem csak arról szól, hogy szeretnél egy gyermeket, lehet, hogy karriert építesz, sportolsz, vállalkozol, lehet, hogy nem szeretnél gyermeket, vagy az is lehet, hogy már túl vagy rajta, a ciklusod akkor is számít. A hormonális egyensúly az egész tested működésének alapja. Az egészséges ciklus nem luxus, nem extra, hanem alap. Mert amikor egy nő megtanulja megfigyelni a ciklusának a hosszát, a ciklus mintázatát, a luteális fázisának hosszát, vagy pedig az ovuláció jeleit, akkor többé nem kiszolgáltatott. A tudatosság nem csak a termékenység miatt erő, hanem önrendelkezés. Ha a ciklusod rendszertelen, kimarad, túl fájdalmas, túl rövid, vagy túl erős, akkor ne legyints rá. Nem vagy hisztis, nem vagy túlérzékeny, ez egy jelzés a tested részéről, és érdemes figyelni rá. Ha csak egy dolgot viszel haza ebből az előadásból, akkor ez legyen. A ciklusod nem teher, hanem egy életjel, ami minden hónapban visszajelez a tested működéséről.
Ne feledd, a ciklusodnak az egészsége nem csak a jelenben, hanem a jövőben is nagyon sokat számít. Egy stabil ovulációval rendelkező ciklus védi a csontjaidat, segíti a szív- és érrendszeredet, segíti az agyad működését és a hangulatodat, valamint az energiaszintedet is. A menopauza nem ott kezdődik, amikor elmarad a vérzés, hanem már sokkal hamarabb, a 30-as években elkezdődhet perimenopauzaként. Amit ma teszel a ciklusodért, az a későbbi egészségedbe fektetett tőke. Ne feledd, a ciklusod egy eszköz, egy egészségesebb, tudatosabb és erősebb női lét alapja. Ha tetszett a videó, akkor lájkolj, kövess engem a social médiában, és válaszolj a Facebook oldalon feltett kérdésre, amellyel most teljes cikluskövetés oktatást és cikluselemzést is nyerhetsz.